Egy új szett összerakása után nem csak sok hulladék marad, hanem még egy pár pótalkatrész is. Ezeket az alkatrészeket a legtöbb esetben mindenki bedobja valahova, de ebben a videóban nem ez lesz. Ugyanis összeszedtem egy csomó szettnek a pótalkatrészeit, és összesen 1 órát adtam magamnak arra, hogy a lehető legtöbb mini építményt hozzam ki belőlük. Még mielőtt elkezdeném az építést, szeretném azt megemlíteni, hogy az ötletet Brick Studiosnál láttam, viszont én egy kis extra kihívást is adtam az egésznek. De hogyha szeretnétek lecsekkolni az ő erről szóló videóját is, akkor a leírásba odaraktam a linket hozzá. Szóval akkor itt is volna az összes pótalkatrész, amit én így összeszedtem. Ezek mind így legós dobozokba voltak belerakva, szóval abból kellett így kiszedegessem őket. Szerencsére nagyon sok és nagyon sok különböző fajta pótalkatrész található itt, így egészen sok mindent lehet ezekből építeni. Vannak itt még nyomtatott alkatrészek is, szóval még esetleg azzal is valamit lehet kezdeni majd. Úgyhogy én szerintem nem is húznám tovább az időt, elindítom az 1 órás időzítőt, és nézzük meg, hogy mennyi mindent lehet ebből így 1 óra alatt kihozni. Az időzítő elindulásával neki is láttam az építésnek. Az építés során nagyon sok időt kellett gondolkozzak azon, hogy miket is tudnék a rendelkezésre álló alkatrészekből építeni, emellett sokszor újra is kellett tervezzek. Viszont ezek ellenére az 1 óra alatt sok mini építményt tudtam elkészíteni. Az idő letelt, és itt van az összes mini építmény, amit az 1 óra alatt tudtam összerakni. Összesen 19 darab ilyen mini építmény sikerült összerakjak, amik között vannak kisebbek, vannak nagyobbak is. Az építés során nagyon sok időt vett el az, hogy gondolkozzak azon, hogy mégis miket tudnék esetleg a rendelkezésre álló alkatrészekből építeni, de így is szerintem egy egészen szép számú mini építményt tudtam kihozni abból, amin volt. Az biztos, hogyha esetleg több időm lett volna, vagy nem is lett volna időkorlát, akkor ennél több mindent tudtam volna kihozni, de szerintem ezek is tök jók lettek. Úgyhogy már csak annyi maradt hátra, hogy megnézzük mégis, miket sikerült építeni. Az első mini építmény, ez a gyűrű, egy meglehetősen drága darab, hiszen egy hatalmas gyémánt ragyog rajta. Bár csodálatosan néz ki, sajnos egyetlen minifigura se tudja az ujjára húzni. A kis felfrissülésről a második mini építmény, ez a szódás doboz gondoskodik. A tetején lévő nyomtatásnak köszönhetően pontosan úgy néz ki, mintha bármikor ki lehetne nyitni egy hűsítő kortyért. A harmadik mini építmény egy fénykard, pontosabban annak egy kamu változata. Habár kiköpött zöld fénykard, az biztos, hogy ezzel a műanyag darabbal nehezen lehetne bárkit félbevágni. Ha már volt ital, a harapnivaló sem maradhat el. A kajaszerzéshez itt a negyedik mini építmény, egy horgászbot. Bár első ránézésre inkább hasonlít egy lasszóra, a vízparton halak kifogására pont tökéletes. Az ötödik mini építmény, ez a mini lándzsa. Bár a hossza miatt inkább egy hegyes pálcikára hasonlít, a minifigurák kezében igazán veszélyes fegyvernek tűnhet, feltéve ha sikerül elég közel érniük az ellenfélhez. Ha lenne valamilyen díj a legjobb LEGO minifigurának, akkor nagy eséllyel hasonlítana erre a 6. mini építményre. Nem csak, hogy egy arany mikrofigura is van rajta, hanem egy félig arany, félig fatalpazata is van. A tálaláshoz a 7. mini építmény egy tányér nyújt segítséget. Mindamellett, hogy a legfinomabb ételeket lehet rátenni, még csúszásgátlóval is el van látva, így az asztalról lelökni is sokkal nehezebb. A nagy hőségre nyújt megoldást a 8. mini építmény, ez a ventilátor. Bár a propellerei nem igazán forognak, a meleg nyári napokon így is életmentő kiegészítő a minifigurák szobájában. A sötét helyek bevilágítására érkezik a 9. mini építmény, ez a fákja. Bár a lángjai LEGO műanyagból vannak és valódi meleget nem adnak, a minifiguráit garantáltan nem fognak eltévedni velük a legsötétebb barlangokban sem. Ha komolyabb tüzelőre van szükség az akciók során, a 10. mini építmény, ez a gépfegyver a tökéletes választás. Kismérete ellenére meglepően hasznos bármilyen csatatéren. A színpad sztárjainak készült a 11. mini építmény, ez a mikrofon. Bár hangot nem hangosít, arra pont tökéletes, hogy a legmenőbb minifigura popstárok és a szónokok a középpontba kerüljenek vele. I'm Batman, I'm awesome, I got a 9-pack. Kisebb zöldesítést követően itt van a 12. mini építmény, méghozzá ez a kis növény. El van látva pár virággal, az egyik részén még egy katica bogár is van, sőt egy mini cserepet is kapott.
Elsőre nem tűnik nagynak, de így is a 13. mini építmény egy torony. Mindamellett, hogy sok különböző szintből áll, egyfajta spirálos kialakítással rendelkezik. Eléggé lassan, de csak ide kúszott a 11. mini építmény, ami ez a csiga. Két kifelé álló gülőszemmel és egy egészen furcsa, mondhatni botokból álló csigaházzal rendelkezik. A szórakoztatás céljából készült el a 15. mini építmény, méghozzá ez a tévé. Egy egészen különleges ezüstös képernyővel rendelkezik, és egy zöldesebb talapzata is van. Egy kis segítőkéz néha elfér, ezért készült el a 16. mini építmény, ami ez a kis robot. Közlekedni a lánctalpakkal tud, és bár szeme nincs, az antennája miatt érzékeli a környezetét. Sőt, még kezekkel is el van látva, hogy tudjon segíteni bárkinek bármiben. Bármi tárgy szállításának a révén készült el a 17. mini építmény, ez a szekér. Kisebb kerekekkel és egy illegális technikával elválasztott felső része van. A feladata a szállítás, mégis egészen csúszós a felülete. Még több zöldesítés gyanánt itt van a 18. mini építmény, méghozzá ez a palánta rengeteg. Található egy pár már növésben lévő növény, amik egy kicsit földes, kicsit köves talajon vannak, megtalálható még egy kivágott fának a rönkje, és egy légy is a növények között. A koposz minifiguráknak vagy a kémkedőknek készült el az utolsó, egyben a 19. mini építmény, ami ez a parókatartó. Sokfajta színű és stílusú paróka választék van itt, minden egyes minifigura stílusához. Azért ahhoz képest, hogy nagyobb alkatrészek annyira nem álltak rendelkezésre, sőt még útmutató se volt, szerintem egészen sok és jó kisebb építményt tudtam még ezekből az apróbb alkatrészekből is kihozni. Köszönöm szépen, hogyha a videó iránti tetszéseteket egy lájkkal és egy feliratkozással kimutatnátok, és persze építsetek, alkossatok, és legyen további szép napotok, a viszontlátásra!